Mi a véleményed erről a munkáról? Úgy, ahogy elmegy. Majd megyek oda is. Na. Mi a véleményed arról, hogy minden héten kapod a fizetésed? Jó. Hát de hosszabbat már. Jó, mindig van pénzem. Tartozásaid vannak? Mi? Hogy? Nem hallom. Nincs ilyen. Igen. Azokat a csányák-e? Mondjuk a azokat. Akkor csak ennyit tudsz mondani? Igen. Szerinted meghosszabbítsák a te munkádat? Nem. És miért nem? Mert buzi. Mármint ki a buzi? Hát akik ennyire vesznek fel. Hogy a polgármester? Vagy ki? Vagy Tibi? Vagy ki? Vagy Ágika? Vagy ki? Polgármester is. Értem. Ez magyar állam. Szerinted van fajgyűlölet? Van. És ez mibe irányul ki? Valami véleményt hely. Egy kicsit abba hagyhatod a munkát. Ez úgyis össze lesz vágva, hogy egy cigány után ezt feladtak. Tudod, ilyen kannás. Mert az imént elfelejtettem megnyomni a gombot, mikor elmentem. Zsolti. Látod, Zsolti, jó. Nem veszed? Na jó. Megkérdezek egy másik munkást. Jó munkát! Köszönjük. Na jó napot! Mi a véleményed erről a munkahelyről? Tiszta kerti. A pénz az, hogy minden héten fizetnek? Semmit se ír. Hogy semmit se ír. De nem megkapom még, hát még annyi sincsen. Tartozásaid vannak? Hát, itt is, ott is. Ja. Iszogatni szoktál a munkahelyen? Nem, stabil munkás vagyok. Jó, igen. Nézze meg, azóta már figyúrtam a testemet. Igen, látom. Hat testem. A szokásás, meg a lapátolás. Muszáj. Igen. Látom, kollégák ásnak. Megyeget a munka. Mennyi idő alatt szoktak egy ilyen ákot kiásni? 2 óra hosszú, másfél. Az jó, az nagyon jó. Látom, itt megyeget a munka. De az a baj, hogy itt... De az a baj, hogy itt a... Hogy itt a fele gárdista. Ja. Megkülönböztetik? A cigányok ilyet sem. Érzi magá, hogy megkülönböztetik? Hogy maga a kisebbséghez tartozik? És ez miben nyilvánul meg? Nézd meg, dicse, egy gödörbeinek. Hányan a fejünkben? Lássa? De már itt hányos, aki nincs ott ásva? Hát vegye fel az ásót is. Na akkor ássa. Legalább most ennyi időt dolgozom. Oda megyek most a brigádvezetőhöz. Hey Tibi! Mi a véleményed a munkáról? Tízzel meg vagy elígyedve? Semmit, mert ez a mocskos már gyűrik el délután az internetre. Mi a véleményed a munkáról? Az, hogy nem dolgozol, nyisd a búcsikeramló! Ezt a kivágom! Hé, ezt a kivágom! Belemondtak engemet, hogy nem dolgozok.